Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Mi várható november hónapban a bak jegyében születetteknél? Ezt megnézzük ennél a jóslásnál. Ez egy általános kivetés, de megvan arra a lehetőség, hogy kér tőlem egy személyes jóslást, például ezt a havi jóslást. A díjam 4000 forint. És most megtekintjük azt, hogy mit mutatnak a kártyák. Ha te egy hölgy vagy, itt vagy látható a képen, itt alattad megjelenik a lelki társad, vagy ez a férfi utalhat a férfiakra is. Ti egy vonalban vagytok, tehát megvan a kapcsolat kettőtök között, ami összefűz benneteket, az a szerelem, és itt látható a kommunikáció, mellette a lilium virág, itt tisztázódnak a dolgok, amit a lilium virág még jelenthet, ez az intim kapcsolat, lehet, hogy erről is fogtok beszélni. Ha te egy hölgy vagy, az első sorban jelensz meg, és fölötted nincsenek kártyák. Az jelenteni a gondolataidat, te mivel nem látható, zárkózott vagy, nem beszélsz a terveidről. Az ő gondolataiban megjelensz te, és ez a fa. Ez a fa jelentheti a biztonság érzetét, ahol ő le tud gyökerezni. A fának van gyógyító hatása is. Itt ő még benne van ebben az aranykalitkában, de kilép ebből, felszabadul bizonyos dolgoktól vagy kapcsolatoktól, és a gólya jelenti ezeket a változásokat. Mindketten a kirakás szélén vagytok, és eltekintetek a kártyáktól. Az jelentheti a hangulatotokat, hogy minden olyan sok, a legszívesebben elrohannátok az események elől. Ez a férfi ezekkel a kártyákkal van egy vonalban. Itt láthatóak az álmok, a vágyak, az elképzelések és egy találkozás. Találkozni akar veled. Akkor is a háttérben megjelenik ez a híd, és az jelent egy átmeneti időszakot, mégis látható a szerelem, a tiszta érzelmek, a találkozás, és itt a szenvedélyek. Ő a fával is egy vonalban van, tehát keresi a biztonság érzetét, ahol le tud gyökerezni nálad is, és itt a nyilvánosságon is, hiszen megvannak ezek az elvárások, hogy megkapja az elismerést. Ha te egy hölgy vagy, vele vagy egy vonalban, azon kívül ezekkel a kártyákkal. Itt a kereszt jelentheti a hitedet, azt is, hogy lesz találkozás, hiszen a sors utatok kereszteződik, sőt, döntések előtt állsz, mert elérkezel az élet utadon ehhez a kereszteződéshez, és elgondolkodsz azon, hogyan tovább, milyen irányban. Lesz találkozás, és ezáltal lesznek változások, hiszen nem csak a kereszt, hanem a gólya is változásokat jelent. Most megnézzük, hogy mit javasol a kártyavetőnő, hiszen ez a hölgy itt megjelenik. Itt lesz elismerés a nyilvánosságon, lesznek fontos találkozások. Sőt, eljött ennek az ideje, hogy legyen egy tevékenység, hogy megkapd az elismerést, hogy kilépj az arany kalitkából, ami eddig fogva tartott téged. Ez lehet a munkahely, ez lehet a család, a környezeted, vagy a párkapcsolat.
és itt lesz találkozás, fontos beszélgetések. És most megtekintjük az egyes heteket. Első hét november hónapban itt látható. Van egy csoport. Itt lesz kapcsolatod ezzel a csoporttal. Ez lehet egy spirituális terület, lehet, hogy érdekel téged is a kártyavetés. Itt van a nyilvánosság, ahol le tudsz gyökerezni. Fontos döntéseket fogsz hozni, hiszen az utak jelentenek egy új irányt. Itt kinyílik számodra ez az ablak, ez lehet internet kapcsolat is, vagy egy tevékenység otthonról. Tanulsz majd valamit, itt ki tudsz valamit építeni. A ház és ez az ablak, illetve ez a virágcsokor jelenthet egy meghívást, egy látogatást, egy kellemes meglepetést, vagy ajándékot. Az is lehet, hogy megszépítesz valamit az otthonodban. Második hét november hónapban itt látható. Ez a férfi gondol rád, érzi a biztonság érzetét, hogy nálad le tud gyökerezni. Itt lesz gyógyító erő is. Kilép az aranykalitkából, lesznek változások, és ennek eljött az ideje. Lesz egy tevékenység, és ami a munkáját, a hivatást illeti, itt kinyílik egy ajtó és egy ablak, ami szerencsét hoz, hiszen itt felül látható a négy levelű lóhere. De itt látható a játék. Az jelentheti azt, hogy nem szabad, hogy ő eljátsza a lehetőségeket, jelentheti azt is, hogy a munkahelyén valaki játszadozik vele. Harmadik hét, november hónapban itt látható. Te, mint hölgy, megjelensz itt újra. Ő, mint férfi, szintén megjelenik. Ami összeköt benneteket, ez a gyűrű, a kapcsolat, vagy hogy visszatér hozzád, vagy lehet egy eljegyzés is. Mindketten bepillantatok a tükörbe. Tehát érdekel benneteket az, hogy milyen a külsőtök. Lehet, hogy van itt majd változás, ami a külsőt illeti. Amit ez a tükörkép még jelent, hiszen itt látható a test is, egy testi kapcsolat, sőt, itt is a találkozás, a szerelem és a szenvedélyek. Megvan ez a vonzalom. Lesznek külföldi kapcsolatok vagy szerződések, egy hír külföldről, lesz egy új irány, esetleg egy utazás, vagy egy utazás tervezése. Utolsó hét november hónapban itt látható. Van itt egy kihívás, valaki figyelget téged, itt be kell bizonyítani magadat, de lesz egy szerencsés fordulat, nyeremények, egy jó hír. Ami a párkapcsolatot illeti, lesznek beszélgetések, vannak tiszta érzelmek, álmok, vágyak, elképzelések, és a kereszt befolyásolja a sors utatokat, hiszen itt egy új irány várható. És a medve azt jelenti, hogy be tudod bizonyítani magadat. Lehet, hogy valaki úgy figyelget téged, és lesznek itt még kihívások, hiszen valaki irigy rád. Éled az álmaidat, tisztázódnak a dolgok körülötted, lesz egy jó hír, nyeremény, szerencse. Hát ez nem mindenkinek tetszik így. És ez volt a havi jóslás. Kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dender Rám!